Nézzük a madárpókjaimat. Ő itt egy Acanthus coriogeniculata. Nem azt mondom, hogy mindig a legnyugodtabb kedvébe van, mert elég sűrűn szeret futkározni, meg sokszor a csipeszre is rákap, hogyha teszem be neki a kukacot, de egyébként egy aranyos jószág. Ő itt egy Lasiodora parahibana. Egyébként, hogyha kérdeznétek, hogy miért van benne a szivacs, azért, mert még elég pici, és félek, hogy belefullad itatóba. Tudom, nincs rá túl sok esély, de jobb félni, mint megijedni. De vissza is csukom a dobozt, mert így kiskorában még eléggé szeret teleportálni, és már kétszer be is kellett fognom a elmúlt 2 napban, mióta megjött. Szóval nézzük is a következőt. Ő pedig itt egy tiltokatő Albopidopsus, viszont nála is ugyanaz van, mint a parahibanánál. Ő egyszer fölfutott a nyakamba, mert ráfutott a kezemre, mikor itattam, aztán úgy gondolta, hogy a nyakamon jobban érzi magát, és elég nehéz volt elfogni, mert kurva gyorsak még így kiskorukba, de egyébként ő is egy aranyos kis csöpség.